Ha merevek a derék és gerinc körüli izmaid reggelente, mutatok 3 tippet, hogy jobb napod legyen. Az első gyakorlat a hátsó comb, farizom és a derék aktiválására fókuszál. Amikor a térdet hashoz húzod, tartsd meg egy pár másodpercig, hogy picit feszüljön itt a hátsó combfenék, derék, picit tartod, aztán cserélünk. A második gyakorlat egy óvatos gerinclazítás. Amikor így felhúzod a lábakat, döntöd a térdet jobbra-balra, ott az a lényeg, hogy lazuljon a derék, ez neki egy nagyon jó kis lazító gyakorlat, óvatosan, tehát nem azt kell érezni, hogy nagyon meghúzódik, vagy bármit erőltetsz közben. A harmadik gyakorlat egy óvatos nyújtás és lazítás. Próbálj meg fölfelé nyújtózni, váltott karral, azt kéne érezni, hogy nyúlik a hát egyik része, másik része, ezt is óvatosan, tehát ahogy még komfortos. Ezek a lépések azért hatékonyak, mert egyszerre mobilizálnak, nyújtanak és oldják a feszültséget, így a gerinces stabilabb és rugalmasabb lesz az egész nap folyamán. Mesd el ezt a videót, nehogy elfelejtsd ezeket a tippeket.